Jó lesz. Hú, ez közel volt. Júj. Arra se volt időm, hogy felcsörizem a másik botot. Már el is húzta valami. Elég könnyedén jön kifelé. Remélem, hogy a hőn áhított amúrom lesz az. Ugyanis nem titkolt célom, hogy amúrt fogjak. Bár sokan azt gondolják, hogy az amúros időszak a nyár, amiben igazuk is van. De ősszel is meg lehet még fogni ezeket a torpedókat, főleg, hogyha olyan csalit kínálunk fel, amit örömmel fogadna. Nem hiszem el első dobásra amúr. Hallják ezt? Tipikus. Megérezte a park közelségét, pedig nem túl nagy példány, de hát szeretne szabadulni. Nem szabad lebecsülni az amúrt. Kicsit hiába tűnik úgy, hogy megadta magát. Nem biztos, hogy elfáradt. Ő most szerencsére már elfáradt. Jól akadt neki a horog. Szájszélbe. Kicsi szakálmentes QM1-es horog. Nem ejt nagy sebet.
megvan a nap első hala. Igaz, hogy amúrért jöttem, de ez várakozáson felüli, hogy első dobásra egy ilyen szép torpedó húzta el. Bízom hasonlóan jó folytatásba, remélem egy kicsit nagyobbat is tudok ma fogni. Visszaengedem. Annak ellenére, hogy szikrázóan süt a nap, azért elkél a pulóver. Alig van melegebb 10 foknál, és ez a lengedező szél sem esik olyan jó, mint nyáron. Hiába véget ért a nyár. Az iskola is elkezdődött, a nyári szabadságolásoknak is vége. Tulajdonképpen szeptember 1-től a legtöbben átadták magukat a szürke hétköznapok forgatagának, hiszen beindult a munka ideje. Mi emberek hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy a természetben is egyik napról a másikra megváltozik minden. Azt gondoljuk, hogy mivel már ősz van, a nyári csalogatóanyagok, csalik már nem megfelelőek, változtatni kell. Pedig a természetben minden fokozatosan történik. A vizek sokkal lassabban hűlnek, mint a levegő, ezért még jó ideig eredményesek lehetünk kedvenc nyári csalogatóanyagainkkal. Ahogy mindig, úgy ezen a nyáron is a fermentix szetetanyagok voltak a legnépszerűbbek. Ez nem is csoda, hiszen ezek a teljesavas erjesztésű keverékek nyári melegben bitangul működtek. Hogy miért beszélek múlt időben? Mert az ősz beköszöntével szeptember 1-től szinte elfelejtődik ezeknek a teljesavas etetőanyagoknak a használata. Pedig a lehűlő vízekben is eredményesen lehet ezt használni, egészen a hajnali fagyok beköszöntéig, amikor már jelentősen visszahűl a víz hőmérséklete is. Ennek a mai horgászatnak egyértelműen az a célja, hogy megmutassam, mennyire egyszerű és hatékony horgászatban lehet részünk a fermentix etetőanyagoknak és az új fermentix oldódó pelleteknek a használatával. Bevágás után éreztem, hogy valamiben megakadt a kosár, valószínűleg túl közel volt a nádfalhoz, ezért nem szabad engedni a halnak. Kicsit kijjebb kell onnan kényszeríteni, és utána már lehet finomkodni. Már belazítottam a féket, hogy baj legyen. Szépen egyenesen jön kifelé. Lehet, hogy ez is amúr lesz. Pontyok már ilyenkor oldalaznak, de ez nem. Még nem jött föl, kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Egyre nehéz halnak tűnik. Szép amúr. Kell lazítani a féket ilyenkor, mert meglátják a merítőt, akkor beindulnak ám. Meglátta a merítőt, megérezte a part közelségét. Megvan. Egész könnyen engedte magát belehúzni a merítőbe. Annak a híve vagyok, hogy az amúrt rendesen ki kell fárasztani. Inkább ott vergődjön a vízbe, mint kinn a parton. Talán nem töri össze magát annyira. Hajlamosak ezek a halak sokkot kapni. Így aztán nem szabad sokat őket kint tartani a vízparton. Íme egy újabb őszi amúr. Nem sokkal nagyobb az előző társánál. Gyorsan vissza is engedem. A csalizásnál már képbe került a mai nap főszereplője, a fermentix oldódó pellet. Ezek a csalik kemény, furt 12 mm-es változatban kerülnek forgalomba, ugyanazokban az ízekben, amelyben a fermentix etetőanyagok. A teljesavas betainos, nagyponty, mézes pálinka, nagyamúr és édesfűszeres változatokban forgalomba kerülő fermentix család immár etetőanyag és csali formájában is elérhető. Ezeknek a fermentix etetőanyag alapból készült pelleteknek a jelentősége, hogy fokozatos oldódás mellett ontják magukba az aromát. A
kosárban kioldódott etetőanyaghalom mellett, vagy éppen annak közepében felkínált falat szinte elvész a kaja közt, ám intenzív aromája miatt mégis könnyedén megtalálja a hal. Szépen beleállt a bot. A bevágás után azonnal megpróbált húzni, be is ment volna a nád alá. Amikor ilyen erőszakos a halakapás után, akkor félő, hogy nem amúr van a horgon, hanem ponty. Tehát ha az vette fel a horgot, örömmel kifárasztom azt is. Ezek a pontyok se vetik meg a savanyú csemegét, lám nem csak az amúrnak kedvez. El is engedem, hogy ússzon tovább. Ezeknek az új peleteknek a csalizás egyébként nagyon egyszerű, mivel furt csalikról van szó. Ám még mielőtt felteszem, gondoskodnom kell a csalinak a kikönnyítéséről is. Habár méretéhez képest ez a 12 mm-es pellet nem túl nehéz, de érdemes kikönnyíteni. Ehhez egy jó alternatíva a spécikon, most éppen fokhagymás változatot vettem ki a dobozból. Ez azért is fontos, mivel azért csak hűl a víz, nem horgászok már nagy horoggal. Ami fent van nekem, az egy 10-es méretű Guru QM1-es horog, ami kicsinek tűnhet a csali méretéhez képest, ám nagyon szeretem amúrozásra ezt a horgot. Éppen ezért kell kicsit kikönnyíteni a csalit, hogy a vízben egy kicsit megbillentse a peletet a spécikon, így az nem gyűri teljesen maga alá a horgot, és amikor a hal felszippantja, tud akadni. Érdemes alulról megütköztetni a csalit, hogy rászoruljon a hajszál előkére, mert ha ezt nem tesszük meg, akkor a furt pelet a hajszál előkén egészen rácsúszik a horogra, és totálisan elzárja azt attól, hogy meg tudjon akadni. Azt mondtam, a csalizás nagyon egyszerű, akkor érdemes kitérni az etetőanyagra is, hiszen az még ennél is egyszerűbb. Ezt a keveréket csak kiöntöttem az acskóból, kicsit szétmorzsoltam, és már használhatom is. Kosár aljába gyúrok egy picit, azt olyan erősebben, visszateszem bele ezt a most felfűzött csalit, és a tetejét lezárom. Hát csalizás terén ennél egyszerűbb peletes pecát nem tudok elképzelni, mint ez. Irány a nádfal. Remélhetőleg egy szép amúr veszi majd föl. A hideg szél egyre erősebben fúj. Nagy segítség ilyenkor a kiakasztott vips, azért úgy csak könnyebben megtalálni a távolságot. Nincs egy perc, hogy bedobtam, gyorsan elkelt. Megy ám oldalra, ez pointless. Egész jó pontnak ígérkezik. Aha, szebb becske. Na gyere! Egy újabb pontyocska vette fel a csalit. Mint látható, még ott lóg a szájába az oldódó pelet. Ez nem töltött a vízben most 2 percnél többet. Nagyon hamar gazdára talált. A visszaengedés itt legegyszerűbben szágfejből történhet. Nagyon be van itt szakadva a part. Arra kifelé menjél, barátom. Úgy. Menj utadra.
Ez szépen odamentolva kell, fél méterre a nádfal elé. Erről majd még mondok egy-két szót, hogy miért van ennek jelentősége, de előtte essék szó az etetőanyagról. Az 5 tagot számláló Fermentix családból a teljesavas édes fűszeres az a keverék, az az íz, amely felmelegedő és lehűlő vizekben is hatásos. Ennek az etetőanyagnak a színe ilyen narancsárgás pirosas, az íze, illata, az pedig egyértelműen a fűszerpaprikát tükrözi vissza. Természetesen a teljesavas erjesztésű kukorica illata érződik rajta, de mégis az illatában a fűszerpaprika is jelen van. Ha már előbb a képbe került a minőségét megőrzi címke, fontos megemlíteni azt, hogy annak ellenére, hogy ebben az zacskóban mikroorganizmusok vannak, tehát élő kultúrát tartalmaz, ez nem romlik meg idő előtt. Nem olyan, mint a házilag otthon készített erjesztett magvak, hogy egyik pillanatról a másikra átfordul abba a fázisába, amikor már riasztó a halaknak. Ez biztos, hogy a címkén jelzett időpontig azt a minőséget garantálja, mint az első percben. A titka abban rejlik, hogy a legjobb pillanatban van az erjedési folyamat megfékezve, akkor, amikor mind a nedvesség tartalma, mind a savassága optimális. Ennek köszönhető az, hogy ezt a keveréket az zacskóból kijöntve azonnal a kosárba tudjuk gyúrni. Íme egy mozdulattal könnyedén gombócot lehet bőle gyúrni. Ha már az édes fűszeres ízvilágú etetőanyagot használom, egyértelmű, hogy ugyanilyen ízű csalit fogok a hajszálőkére felfűzni. Ez a pellet tulajdonképpen az édes fűszeres etetőanyagnak az eszenciája. Elég óvatos volt ez a kapás, nem húzta olyan veszettül. Jön kifelé. Ez az amúrra utal. Szépen kijön, szinte ide a lábam alá mindegyik. Aztán itt őrülnek meg. Ismét egy amúr van a horgon. Lám még csak eszik az amúr. Már el is fáradt. Gondoltam én. Na gyere! Imádom ezeket a csupa izom nyurga amúrokat fárasztani. Hiába már nincs nyár, de az egyik legnagyobb élményt adó hal az biztos. Akik a későbbiekben, akár késő ősszel is szeretnének Fermentix teljesavas erjesztésű etetőanyagot használni, azoknak ajánlom ezt a receptet. Ennek alapja a Fermentix teljesavas betainos, teljesen natur keveré. A másik alkotóeleme a Fluo Energy ördögűző, amely szintén kukorica alapú, ám ez tartalmaz némi mandula, illetve fokhagyma aromát. Első lépés, hogy a Fluo Energy ördögűzőt lenedvesítjük. Teszek hozzá pici vizet. Nagyon pontosan kimértem. Azért kell ezt az etetőanyagot külön megnedvesíteni, mert a Fermentix ugye már tartalmaz vizet, az már kellő nedvességű. Viszont ha ezt szárazon hozzáönteném, azt is kiszárítaná. Így ennek kell egy ilyen földszáraz állagot biztosítanunk. Még egy pici vizet teszek bele. Pont annyira legyen nedves, hogy szépen össze lehessen nyomni. Ez egyébként még száradni fog, úgyhogy félre is teszem egy másik edénybe. És a következő lépés, hogy a Fermentixet áttöröm egy rostán. Ugye nem feltétele a használatának az, hogy át legyen törve, viszont ha másik etetőanyaggal, másik keverékkel mixeljük, akkor kénytelenek vagyunk áttörni, hogy kellően tudjuk homogenizálni a két alkotóelemet. Nem is rostálás, ez inkább passzírozás, amilyen nedves ez az etetőanyag. Jó. Jól látszódnak a szemes dolgok. Szépen visszateszem bele. Így. Síme az áttört Fermentix teljesavas betainos.
Sajnálom, hogy szagokat, illatokat önök nem éreznek, bár ez egy erjedt etetőanyag, de mégis olyan kellemes az illata. Finom. Megnézem közben az ördögűzőt. Ez száradt egy picit, keverek még rá vizet. Most jó lesz. Következő lépés, hogy a Fermentix-re szépen rárostálom az ördögűzőt. Így. Szemes dolgokat vissza. És nincs más hátra, mint szépen összekeverni a két komponenst. Fontos, hogy ne passzírozzuk, ne nyomkodjuk bele az edénybe, az edény falának a Fermentixet, mert rátapad. Ilyen könnyed mozdulatokkal összedolgozni. Így. Finom illata van, igazi, natur, kellemes, kukoricás etetőanyag, picit fokhagymás, picit mandulás, ám mégis érezni rajta ezt a savanykás illatot. Bátran ajánlom azoknak, akik késő őszig szeretnének szép amúrokat fogni. Talán jobb vannak ígérkezik. A tó, ahol most horgászom, Kápolnás-Nyírki tó, a Balatoni út, illetve a régi 7-es út mellett található ez a kis víz. Ugye, mint minden tónak, minden állóvíznek, ennek is megvan a maga titka, hogy miként lehet itt eredményesen horgászni. Az egyik ugye a teljes etetőanyag, ami szinte itt egész évben működik. A másik az pedig a pontosság. Ugye most sokan megmosolyogják ezt, hogy miért olyan nehéz egy ilyen kis kiterjedésű vízen pontosan horgászni, de hát a Hűbele Balázsok itt is hamar pórul járhatna. Ugyanis a tónak a jellegzetessége az, hogy a halak, főleg amikor ezen az oldalon sokan vannak, átmenekülnek a túloldali nádasba, illetve nádas elé. Ott már egész kis összkomfortos járatot alakítottak ki maguknak, és ha nem horgászunk oda be a nádasba, tehát nem mondtam rosszul, nem nádas mellé, nádasba, akkor jó testű halat szinte képtelenség fogni. Az ilyen amúrok, illetve a nagyobb testű pontyok nem mozdulnak ki a nádból, még akkor is a legfinomabb csalogatóanyagokat adjuk nekik. Ezek ott járnak bent, és hát tojnak a pecásokra. Ezért aztán nekünk kell oda horgászni. Kis túlzással fél méterre a nád felelé, ahhoz, hogy az ilyen gyönyörű torpedókat horogra tudjuk csalni. A mai nap elején, horgászat előtt kb. Fél órát töltöttem el azzal, hogy haigáltam a túloldalt, hogy pontosan bemérjem és pontosan kiklipszeljem a távolságot. Aki ezt nem teszi meg, az vagy pontatlanul fog ugye a nád felé több méterre horgászni, vagy be a nádfalba, ami szintén nem túl szerencsés. Nemrég dobtam egyébként be, még ott van a szájába a csali. Még nem oldódott le a pelet. Megpróbálom megmeríteni. Azért ősszel ilyen amúrokat fogni. Ez nagyon jó dolog. Na. A klipsz. Közben a másikat is húzza. Gyorsan kiakasztom a klipszet, hogy tudja vinni. Ilyen, amikor az amúr csapat odaér. Mármint remélem, hogy amúr az is. Most már meg kéne merítenem ezt a halat. De nehezen adja meg magát. Másik is megakadt, az látszik, bólogat a spicc. Na most talán már meg lesz. Alig fér bele, megvan. Megjött az a hal, amire egész nap vártam. Ez a gyönyörű őszi torpedó. Lám nem csak nyáron lehet szép amúrokat fogni.
Nagyon örülök ennek a halnak, de túl sok időm nincsen, mert közben a másikon is ott van valami. Szépen húzza a nyeletőféket. Visszaengedem ezt a szépséget, aztán megyek fárasztani. Na, jó van, megvált ez is. Nagyon jó szándékú hal. Remélem, hogy még egy olyan szép amúrt sikerült lefogni, mint az előbb. Hát ha nem az lesz, ne legyek tehetetlen, mi? Akármi is lesz, az jó az. Amúr ez is. Szép, júj. Megy. Na. Megy ez szépen. A bambának tűnnek ezek az amurok. Tehát csak megijednek, és visít a fék, mint az előbb. Számtalanszor előfordult már velem, hogy nem kellőképpen kifárasztott amúr kiugrott a merítőből. Na, ugye? És egyszerűen kiszaltózott belőle. Aztán kezdtettem előre a fárasztást. Nagyon érdekes egyébként, hogy a QM1-es horog, bár szakál nélküli, még egyszer sem akadt ki az ilyen merítőből kiugrások során. Annyira mélyen beleakad a halba, egyszerűen képtelenség, hogy kiakadjon. Na. Jó, ez megvan. 10 percen belül 2 gyönyörű szép amúr. Mindkét botom a parton, de nem is bánom, hiszen hát értük jöttem. Egy gondolat maradt még a végére, amiről eddig nem beszéltem, az pedig a felszerelésem és a végszerelékem. A botok, amelyekkel ma horgáztam, azok a Nevis Altiva Carp Feeder 360-as botjai. Ezek a botok alkalmasak az ilyen kisméretű tavakra, ahol, mint például jelen esetben is olyan 70 méter kell kb. Dobni. Az orsó, amelyet a botra tettem, szintén Nevis, 60-as Envy Feeder, nyeletőfékes orsó. Főzsinóron 20-as Eldorado Pelletline, míg a dobóelőke 20-as Eldorado Brax Longcast. Erre került fel a már jól ismert metódszerelék, amelyet előszeretettel alkalmazok majd minden állóvizen. Fölül ugye a gumistopper van, alatta a kosár, amely Guru Speedbeatben ütközik meg, ebbe van a horog előke rögzítve. A horog 12-es Eldorado Brax Pro előkére van felkötve. A horog nem más, mint egy Guru QM1-es horog 10-es méretben. Ez a Eldorado Method feltetetőkosár itt nem csak azért kerül bevetésre, mert egy roppant eredményes végszerelék alkotóeleme, hanem tulajdonképpen feltétele annak, hogy közel tudjunk horgászni a nádhoz. Ugyanis a lezárt kosár, amely magában hordozza a horgot és a csalit, biztonságosan juttatja azt le a fenékre. Oda dobálok, ott olyan 2 méteres víz lehet, tehát ennek a zárt gombócnak 2 méteren keresztül kell a horgot lejutatni a fenékre azért, hogy nehogy víz közt beleakadjon ugye a nádszába, hiszen tulajdonképpen a nádtövére dobálok. De mindjárt meg is mutatom itt, hogy néz ki ez élőben. És ezzel a mozdulattal be is csomagoltuk az előkét és a horgot. Szemben egy átlagos alsórgos végszerelékkel ez a kosár, ez biztos, hogy magában fogja vinni a horgot egészen a fenékig. Ott aztán szétoldódik, szétterül, és szabaddá válik a horog, illetve a csali, hogy a hal fel tudja szippantani. Ha nem így tennénk, nagy valószínűség szerint az első dobásunkkal, amit a nádtövére végrehajtunk, el is akadnánk. Ott van a gombócom 50 centire van átfel előtt, a legjobb helyen. Nincs más teendő, nyeletőféket kinyitni, botot letenni, elhelyezkedni és várni a kapást. Várják önök is.